16 éven aluliak számára nem ajánlott. Mi van, ha? Na mi van? Őkelték? Mi bajod van ma megint? Tényleg figyelj, hogy van az egyébként, hogy te itt vagyok, hogy keretet érek nekünk az olájék? Ki tesz neked kereszt? Az olájék, elvették a földünket, vissza kéne szerezni, nem? Az Olá Gáborék? Igen. Te, ez az Olá Gábor, ez egy nagyon izés figura. Múltkor Nem is a kocsmában a saját sörén elcsúszott! Nem érdekel! Szerezd vissza a földet, az a miénk! Te földed, az enyém, az én nekem ahhoz mi közöm? Szerezd vissza! Szerezzük vissza, na! Ha? Jó, Ez mi a terve? Mondjad, mikor? Oda megyünk, szétütjük őket! Mondjad! Oda megyünk, Ez a nagy szétütjük terved? őket. Jó, azt vissza. Gratulálok! Hát, őszintén én erre nem tudok mit mondani, én nem értem ezt a gyereket itt, nem, ötletem sincs horrortottuk el. Az anyjával mindig mondtuk neki, hogy ne lopjál fiam, lopott. Mondtuk neki, hogy ne vedd el, nem a tiéd. Ő azt hitte az övé, elvette. Nem értem. Itt állandóan balhézni akar, mindenkit megölni akar. Nem értem egyszerűen horrortottuk el. Ötletem sincs. Mi a ki? Nem kell adni a gyere! Ne ültsél! Mit ne üvöltség? Azt mondja, ne ültsél, eljöttél a földemet, ez enyém a föld! Miről beszélsz? Hol a föld? Az a föld örökség, és én vagyok ennek a rohadt családnak a legidősebb tagja, úgyhogy az a föld engem illet. Míg a tiéd semmi. Diktál, mibe vagy? Hol van? Lesznek még következményei. Azt megnézem, te Pusztulj pusztuljál ezt a innen, te! Rákos! Milyen szép napunk van ma. Kutya. Jaj, ma ilyen volt a Freddy zsifon. Megdöglött. Jaj, na, szevasz testvére, mi a helyzet, mondjál? Szevasz Lajos. Na. Én már most volt már ezeknek a lompárék, nem tudtam már aludni munka után, érted? Hát mi volt? A rohanygyerek itt balhézott, el akarja venni a többföldet. Mit akar csinálni ez a rakló? Hát el akarja venni a többföldet, mert elvileg az övé. Azt hiszi ez a szemtelen kutya, te. Hát én ebben nem lennék olyan biztos. Jó van, intézkedek, hívok egyet, bátyja, jó van? Hát Jász meg esik közben a gyomrát, ne jó, van intézki. Jó van, intézkedek, hívom a gyusziékat. Híved. Na, szevasz, na, baktálok. Jaj, bó, az a rákos Ruli, kit kéne fölhívnom, hogy a Gyuszika jó lesz. Jaj. Ezt a képet, figyeld már! Jaj, hív a Lajos. Szevasz! Szevasz, tesó! Mi a Dolog van! No! Hát az a helyzet, hogy van ez a Rolika gyerek, ez a rákos. Tudod? Na, hát gond van vele. Egy kicsit meg kéne agyalni. Az a helyzet, hogy nem bír magával. De figyelj! Találkozzunk, azt akkor megbeszéljük, jó? Jó van akkor, hát figyelj! Hol vagy? Itt Párizsnál vagyok. Aha. Itt vagyok. Figyelj, indulunk oda! 10 perc múlva. Indulunk odaérünk, megyünk, na! Szevasz, testvére! Tesó, szeretlek. Szevasz. Na szevasz, Gyuszikám, mi a helyzet? Az a helyzet, mindjárt itt vagyok a Párizsnál, ti merre vagy? Jaj, ma látlak titeket. Jó van akkor, szia tesó. Jó. Szevasz, Lajcsikám, mi a helyzet? Baktáló vére, mi a helyzet? Jaj, de gyokalak rajtad, szia testvére! Mi a helyzet, Itt Rolandnak? szácigitek? Nincsen, Jó van akkor, itt van a gyerek, azért akkora egy rakló, halljátok? Te ne is mondd ezt a rákos, te! Az a rákos, olyanokat csináltam, jó? El akarja vinni a többföldet. Miről? A többföldet. Miről beszélek? Valamit csinálni kéne vele. Hagyjuk már! Figyelj! Hallottam, hogy oda itt lesz a ott lesz valahol, majd átküldöm a címet. Igen. El kéne rabolni, hogy arra. Jó, van egy nagyon jó sofőr, egy céges. Intézkedünk. Dobok neki egy üzenetet már most. Készüljön, jó? Aztán tudjátok, azért én sose hagylak titeket üres pénzzel. Figyelj, elküldtem neki, be lesz rendezve, jó? Bátya, hallod? Esetleg egy gyújtót nincsen esetleg? Nincsen, nem Egy baj. kis apróval nem tudnál megszállni engem? Ez az úr, ez nem tetszik meg. Hozzá nem nyúljál! Engedjél el! Gyere! Na, kettőző!
Tedd hátra a kezedet! Tedd fel a kezed! Állj le! Menjetek innen! Nem viszont sehova! Szálljál be! Szálljál be! Szállj be! Fogd a pofádat! Jó napot kívánok, biztos úr! Jó napot kívánok! Jöjjön, menjen! Jó napot kívánok! Egy sajnálatos eltűnést szeretnék bejelenteni. Igen. Mi történt? Az édes kisfiamat egy nagyjából 3 napja rabolták el. Hát én annyit tudok, mert én korlátozódok itt a dolgaimban, hogy itt akkor felveszem ezt a jegyzőkönyvet, és akkor a kollégáknak megküldöm a rendőrkapitányságra, és akkor ő keresni fogják. Rendben. Üdvözlök minden jelenlévő tagot ezen az ocsmánynapon. A mai napon az Olá kontra Kolompár család később tárgyalni. Beszólítanám a bíró őt, hogy ismertesse a helyzetet. Jó napot kívánok! Üdvözlök a tárgyalás résztvevőit! Kedves Kolompár család! Elnézést! Legyen szíves, moderálj magát! Az asztal felé kérem, húzza vissza a helyére. Ismertetném akkor a várat. Tegnapi napon elrabolták Kolompár Rolandot. Utoljára kocsmás menet látták. Így van, így van. Így van. Iszik mindig. Kommenteket nem kérek, köszönöm. És most pedig szeretném felkérni a Kolompár család ügyvédjét, hogy ismertesse a védelmet. Mert még számolották részleges. Szeretettel köszöntöm az egybegyűlteket. Szegény védencem már hetek, hónapok óta alig tud aludni, teljesen romokban hever, mert kisfia eltűnt. Egyetlen... Fogd már be! Te vagyok a szállítószín! Fogd be, a papádát! Jaj, Bob, kinek be! Szóval nem szeretnék vádaskodni, tényeket közölni. 2 héttel ezelőtt, január 25-én, délután 5 óra 3 perckor látták Kolompár Rolandot, valahol a Párduc iskola közelében. Nem tudom, hogy mit keresett ott a kortájtmer, de sajnos édesapja sem tudta ezt nekünk megmondani. A szemtanúk arról számoltak be, hogy az Olá család tagjai is a környéken voltak, és a vizsgálati anyagot a bírónő rendelkezésére bocsátottuk. Remélem, hogy sikerült tájékozódni belőle, és kíváncsian várjuk a másik fél képviselői, hogy mire jutottak, és hogyan tudják megvédeni magukat. Hazudnak. Köszönöm szépen, foglalok el. Uraim, kérem, megkérném a vádlott védőügyvédjét, hogy ismertesse a védelmet. Tisztelt bírónő, tisztelt ügyvédasszony, tisztelt megjelentek. Az lenne itt a helyzet, hogy 2 héttel ezelőtt az Olá család tagjai nem lehettek ott, hiszen remek alibivel rendelkeznek. Jaj, a drága fiam, az fenyegette meg, hogy ennek lesz következménye. Nem mondja nekem, hogy nem ő volt. Ott a ezt fölképpellek. Nyugi. Kedves Olá család! Nem mindegy, hogy ide jössz, hogy ide gurulsz. Az óra munkáját az ön érdekében kérem, hallassa végig. Jó, hagyjon már az ógomba. Olárában. Legyen szíves, az ügy érdekében. Hát ez biztos, hogy nem történt ilyen egyébként. Otthon voltunk, viszogattunk, néztük a családi titkokat. Ez történt. Uram, kérem, pontosítsa, kivel néztem, mikor, mettől, meddig? Itt az úrral néztem. Kivel néztem volna? Kérem, nevezze meg. Lajossal. Mi a Lajos? Olá Lajos, hát miért lenne? Mi az eddig? Jézusom! Kolompár. Miért lenne Kolompár? Én fattyúkkal. De figyelj! Ez személyes! Ez már személyes, az akkor ott leszel. Kolompár János, kérem. Ön is elmondhatja majd a gondolatait. Csak tudja, bírónak, rettetően frusztráltnak érzem magam. Nem kaptál szót, maradjál csöndben. Teljes mértékben megértem, és nem sokára ezt el is mondhatja. Most viszont... Indítványolnám Olá Lajos kivezettetését a teremből. Kérem, vezessék ki. Jó,
Ki csinálva? Nem fog kimenni. Nem fog kimenni. Nem megyek ki. Nem fog kimenni. Soha nem megy ki. Oda megyek. Hogy menni? Te mit csináltál? Nem fog kimenni. Ilyen csövesen kérdegetünk vele, hogy kellett kurszó el, és én visszasengedtem. Miről beszélsz te? Húzzál ki! Húzzál ki! Ki? Honnan elvileg ki? Mit csinálsz? Ember! Húzzad ki! Ki a f***? A tárgyalás elnapolom, elegendő bizonyíték hiányában. Így van. Családi titkok Nem éri meg nekem. következő adása. Kollega, hova Tehát tetszett? már összekakán lesz. Hozzák ide! Az ülést ezennel berekeztem. Így van. Nem tudod elfogadni, mert ezt